Ipkész! Szevasz, pacsi! És mi orradban? Csak úgy benéztem, mert megtaláltuk a választ. Megmutassam? Hol volt? Hol? Na, vasút még állomásra tanultunk a sínek mellett. Igen? Ja, nagyon profi. Ó! Ah, De no, azt tegyük el, már még később jó lesz. Oké, de én egy mondok, hogy a szemüveget dobd el. Fiatal koromban nagy stylist voltam, de a hajad így nyírásd le. Én nagy sztárokat tovoltam a színpadra, mint egy darab szárt. Komolyan mondom, neked egy padlihanyúzt nem adtana még. Egy pakolás. Honnét van a recept? Nekem is kéne ma valami ilyen egészséges juice. És mondjad, te mit használsz? Én csak padlizsant. Ó, akkor majd ilyen padlizsant hozhatok az üzletből. Ja, jó. Na majd akkor a testőreimmel elhozatom a padlizsant. És akkor... Majd, na mindegy. Beszéljünk a válaszról. Hisz azért jöttél. Ez a misítvány, de elvesztettem a fogkefém, amiben tol volt, és abba volt a válasz. Nem tartom még, ott volt a verom, szajvíz az kezembe, és nem tartom még, azt hiszem ten alatt van. Nem igaz. Hogy mondod? Én itt voltam egész nap. A választ kerestem. És tudod mit? Nagyon nagy munkába kell. Nem hiszem, egy szabad a csöp, Dehogy nem. Itt volt a testőröm nem is igaz. De, mit mondod? Fenyegetsz itt engem? Mit képzelsz? Nézz oda! Nézd meg! Nem is kellett volna megmondom a padlizsán receptet nektek. Most tudjátok a titkomat, a fiatalsághoz. Hülye buzik láttok. De most ma alá kell írni. Mi kéne? Mi? Na, így ma jó lesz. Igazat tudunk mi beszélni. Ah, Mi van? Valami bajod van? nem jött a fosás, meg a hátam is fáj. Adok pénzt gyógyszerre? Na, itt lesz. Ennyi elég. Aj, Kozmodiszki, gyere le a pincébe. Adok én neked. jó van. Mit akarsz még? Most semmit. Gyere, kövess. Itt vagyok. Bácsi, Ipkész, mi van veled? Ipkész, menj mentőt. bácsi.